Sziasztok! Én Dorka vagyok, és informatikát tanulok. Zoli vagyok, az IT Kommandó szakmai vezetője. Ma pedig az online tanfolyamokról fogunk beszélgetni. Miért hasznosak ezek az online tanfolyamok? Én két okot tudok fölhozni, hogy miért. Az egyik, hogy adnak naprakész tudást, a másik, hogy adnak róla, ők úgy mondják, hogy certificate, oklevél, bizonyítvány, melyiket használjuk? Inkább az oklevelet. Használjunk oklevelet. És miből áll egy ilyen kurzus? Én az Udemy, illetve a Coursera kurzusokról tudok nektek nyilatkozni. Alapvetően ugyanaz, mint az iskolában. Vannak előadások, az előadó kijön, elmondja, vannak olvasnivalók. A tévedésből véletlenül most regisztráltam ma például egy tanfolyamra, és letöltettek velem egy közel 1000 oldalas könyvet, csak kiderült, hogy nem informatika, hanem ideggyógyászat. Majdnem ugyanaz a kettő igazából. Majdnem ugyanaz, úgyhogy ezt végül nem végeztem el. Nem is baj. Igen. De ilyenre is van lehetőség. Vannak vizsgák, van olyan, hogy az előadás közben így megáll a kép, és föltesznek valami triviális kérdést, hogy ne csak végig görgesd az előadást, hanem figyelj is oda. Időnként vannak ilyen részvizsgák, ezek általában egyszerű tesztek, és innentől fogva egy picikét a dolog elkezd bokrosodni, mert például a programozásos tanfolyamokon van olyan, hogy peer review, tehát hogy partner által vagy tanulótárs által ellenőrzött feladat. Tehát kiadják a feladatot, hogy csinálj egy olyan programot, hogy. És akkor kapod meg a vizsgára a pozitív értékelést, hogyha hasamra ütök, legalább 3 tanulótárs azt mondta, hogy a programod megfelelt, és legalább 3 programot véleményeztél. Aha. Tehát téged is rákényszerítenek arra, hogy másoknak megnézd a programját. Egyébként abból is sokat lehet tanulni, mert megdöbbentő, hogy ugyanazt a feladatot hányféleképpen lehet megközelíteni, és sokszor nem is hasonlítanak egymásra a megoldások, és ennek ellenőre lehetnek jók. Ugye említetted, hogy egy-egy ilyen tanfolyam végén kapunk egy certifikétet, más néven egy oklevelet. Ezeknek mennyi a szakmai értéke? Tételezzük fel, hogy friss diplomásként bemész egy állásinterjúra, leteszed a kis önéletrajzodat, és megjeleníted rajta, hogy a diplomád mellett van egy ilyen-olyan online kurzusod. Hogy ez mennyit ér, vagy inkább van olyan szinten, mint egy ilyen nyelvi kurzus, ami hogy oké, elvégezted, de igazából úgy komoly hatása nincs a versenyképességedre. Úgyhogy erről te mit gondolsz? Hát én azt gondolom, hogy gondold magad a HRS helyébe. Igen. Oda mész, mint friss diplomás, tessék, van a témából egy diplomám. Vagy oda mész, mint friss diplomás, jó napot kívánok, itt van a diplomám, itt van egy Coursera képzés a témába, egy Udemy képzés a témába, melyikért többet? Természetesen ezek a low vagy közepes, tehát alacsony vagy közepes költségvetésű tanfolyamok nem érnek föl egy több milliós Cisco vagy Microsoftos tanfolyammal, de igenis arra, hogy a mérleg nyelvét eldöntsék jobbra vagy balra, alkalmasak lehetnek, és akkor még nem beszéltünk arról, hogy kaptál egy olyan tudást. Mely kurzusoknak van valós értéke vagy haszna? Te milyen tanfolyamokat ajánlanál? Csak olyat, ami téged érdekel. Én nem hiszek abba, hogy ostorral lehet valakit tanfolyam elvégzésére ösztökélni. Biztos el tudja végezni, én is volt már olyan, hogy előírtak elsősegély tanfolyamot, ilyen-olyan tanfolyamot, tök jól elvégeztem, de sok hasznát nem leltem. És nem is nagyon emlékszel rá szerintem. Nem. Tehát talán egy nyomókötést még az elsősegély tanfolyamból megcsinálok, de semmi mást.
nagyon sokféle tanfolyam van, az Udemy-n is, a Coursera-n is, ki kell választani azt, ami téged érdekel, amerre úgy gondolod, hogy a pályádat szeretnéd navigálni, vagy hogyha esetleg, ne adj Isten, úgy adja a sors, hogyha azt mondod, hogy mondjuk webszerkesztéssel nehezen boldogulsz. Kérsz a tanártól korrepetálást, vagy bejön, vagy nem jön be, csinálsz egy webszerkesztői mi a csodát tanfolyamot. Igen, Te leszel a legjobb. így van. Tehát erre a célra is megfelel. Arra a célra is megfelel, amire én használom, hogyha valami olyan feladattal találkozok, ahol úgy hirtelen nem érzem magam annyira komfortosan. Elvégzek a témában egy tanfolyamot, és rögtön magabiztosabban mozgok. Tudom, hogy már említetted, de az ismétlés a tudás anyja. Milyen oldalakon találhatjuk meg ezeket a kurzusokat? Én a Courserát és az Udemy-t szoktam használni, és ugye nektek is ezeket a tanfolyamokat szoktam ajánlani és javasolni. Ha jól emlékszem, a NASOS tanfolyamról neked certifikéted is van, ugye? Tudom, igen. A Coursera az idő alapú előfizetéssel működik, tehát kiválasztod vagy a kurzust, vagy a specializációt, amit el akarsz végezni, és akkor havi x dollár, ez lehet, véletlenül úgy jött ki, hogy amiket eddig én előfizettem, az mindig $50 jött ki, de vannak $35 is, illetve vannak sokkal drágábbak is, ez a havi díja. Tehát ezért 1 hónapig tanulhatsz. Ha az alatt megszerzed a végbizonyítványt, tehát attól függően ugye, hogy mit fizettél elő, akkor te nyertél, hogyha elhúzódik, akkor nyert a szolgáltató. Udemy-nél a tanfolyamot veszed meg. Tehát ott úgy hirtelen mellbevágó lehet, hogy egy hosszabb tanfolyamnál egy nagyobb összeg szerepel. Ott a rövidebb tanfolyamok azok $11-2 indulhatnak, de nagyon dinamikus az árazásuk. Tehát Udemy-n senkinek nem ajánlom azt, hogy fogja magát, és na akkor már elkezdem a tanfolyamot, figyelje az árakat. Főleg, hogyha drágább tanfolyamról van szó. Akcióba így, úgy, amúgy sokkal olcsóbban el lehet végezni, de hogyha éppen szüksége van a tudásra, akkor ne hezitáljon. Kattintson rá, végezz el! Rendben, köszönöm, hogy megválaszoltad a kérdéseimet. Számomra nagyon hasznos volt, és remélem, hogy nektek is. Ha bármelyik oldallal kapcsolatban, vagy tanfolyammal kapcsolatban van kérdésetek, akkor nyugodtan forduljatok hozzánk. Ha tetszett a videó, lájkoljátok, kommenteljétek, szóljatok barátaitoknak, hogy szintén nézzék meg. Sziasztok! Sziasztok!